Páracentrum féle falszárítás. Első rész. Delta páramentesítő. A videóban egy minigarzon munkálatok közbeni páramentesítése látható. Ezen az építkezésen egy delta páramentesítő szárította ki a vizes falakat. A felújítások, építkezések páramentesítése ilyen egyszerű. A hagyományos 220 voltos árammal működő gép tartályában gyűlik össze a levegőben, a falakban, a betonban lévő víz. Az ipari delta páramentesítő gép csak nálunk, a Páracentrumnál bérelhető. Páracentrum féle falszárítás. Második rész. Epsilon páramentesítő. A videó elején egyik kiszállító autónk látható, majd egy családi ház munkálatok közbeni szárítását mutatjuk be. A vizes falak nem tudtak maguktól kiszáradni, azonban a brutál Epsilon páramentesítő géppel a nyírkos falakat gyorsan kiszárítottuk. Ez a készülék is hagyományos 220 voltos árammal működik, így bárhol bevethető. Használatával a levegőben, a falakban, a betonban lévő víz egy kádba vagy összefolyóba gyűjthető. Az ipari Epsilon páramentesítő gép csak nálunk, a Páracentrumnál bérelhető. Ezt megjegyzem. Ha vizes ingatlanok szárítása, akkor Páracentrum. Páracentrum féle falszárítás. Harmadik rész. Referencia munkák. Ebben a videóban több tucat korábbi munkánkat mutatjuk be, nem árulunk zsákba macskát. Ezek mind valódi megrendelések voltak, az elmúlt évtizedekben több ezer helyen sikeresen szárítottunk már. Küldetési arányunk 100%. Falszárításra van szüksége. Akkor válassza a Páracentrum páramentesítési, párátlanítási szolgáltatását. Beázás, csőtörés, építkezés, felújítás, nedves, nyírkos helyek és vizes falak szárítása. Ezt megjegyzem. Ha vizes ingatlanok szárítása, akkor Páracentrum. Páracentrum féle falszárítás. Negyedik rész. Lakás felújítás, festés. Ebben a referencia videóban egy lakás felújítása során keletkező magas páratartalom megszüntetése volt a cél. A festés után a falak vizesek maradtak, lassan száradtak. Festés utáni falszárításhoz a delta páramentesítő gép a jó választás. Lassan száradnak a falak. Azért van a Páracentrum, hogy segítsen. Ezt megjegyzem. Ha vizes ingatlanok szárítása, akkor Páracentrum. Páracentrum féle falszárítás. Ötödik rész. Csőtörés a lakásban. Ebben a referencia videóban az látható, hogy a felső lakónál lévő csőtörés teljesen eláztatta a falakat. Több mint 10 köbméter víz folyt el, a mennyezet súlyosan sérült. Na, hogy ezen a helyen is a Páracentrum szárította ki a vizes falakat. Ezt megjegyzem. Ha vizes ingatlanok szárítása, akkor Páracentrum. Bérelj páramentesítőt a Páracentrumtól. Páracentrum féle falszárítás. Hatodik rész. Injektálás utáni falszárítás. Kiszállító autónk egy olyan címre tart Budapesten, ahol a vizes falak injektálásával foglalkozó cég minket választott a falszárításhoz. Miért? Mert nem elég a falvizesedést kiváltó okot megszüntetni, azután a falakat ki is kell szárítani. Injektálás után a falakban lévő víz eltávolítandó. Bérelj páramentesítőt a Páracentrumtól. Páracentrum féle falszárítás. Hetedik rész. Hősugárzó bérlés. 10 Celsius fok alatti hideg helyeken sokkal lassabb a páramentesítés. Ha nincs még működő fűtés, akkor hősugárzóval könnyen be lehet fűteni. A Páracentrum bérelhető nap 3.3 hősugárzója hamar befűt. Cégünk sikerrel páramentesít hideg helyeken, hideg ingatlanokban is. Páracentrum féle falszárítás. 8. rész. Építkezés falszárítása. Az építőipari munkálatok során több 100 liter víz kerül a zárt légtérbe. A vizes beton, a nyírkos falak maguktól nagyon lassan száradnak. Cégünk bérelhető falszárítóival azonban ezek a nyírkos és nedves helyiségek gyorsan kiszáríthatók. A videóban látható delta páramentesítő a legnépszerűbb falszárító gép, mely csak a Páracentrum kínálatában szerepel. Ha építőipari falszárítás, akkor Páracentrum. Ezt megjegyzem. Ha vizes ingatlanok szárítása, akkor Páracentrum. Páracentrum féle falszárítás. 9. rész. Csőtörés keresés.
Ebben a családi házban a csőtörés a falat 2 óra alatt teljesen eláztatta. A felületi vízkár egyértelművé tette, hol a hiba, nem volt szükség jelzőgázos csőtörés bemérésre. A család vízvezetékszerelője kicserélte egy új elemre, a páracentrum pedig a vizes falat kiszárította. Ne legyen ránk szükséged, de ha hasonlóan jártál, segítünk a falszárításban. A hibát az itt látható fém könyökelem repedése okozta. Ezt megjegyzem. Ha vizes ingatlanok szárítása, akkor páracentrum. Páracentrum féle falszárítás, 10. rész. Vizes pince szárítása. Sok pince éveken át száraz, de extrém sok eső után vizes és nyírkos lesz. Az itt látható Delta ipari páramentesítő géppel minden vizes pince kiszárítható. Ha a te pincéd is beázott, nedves lett, örömmel segítünk a kiszárításában. Ha vizes pincék szárítása, akkor páracentrum. Ezt megjegyzem. Ha vizes ingatlanok szárítása, akkor páracentrum.